2000 years later. Sziasztok! Ati vagyok, és úgy gondoltam, mi lenne, hogyha együtt készülnénk fel a 95. ünnepi könyvhétre. Legyetek akár visszatérő rutinos versenyzők, vagy éppen most lesz az első könyvhetetek. Vannak dolgok, amiket szeretnék mindenképpen megemlíteni nektek, amivel érdemes készülni. Június 13 és 16-a között megrendezendő 95. ünnepi könyvhétre. Mégpedig felírtam magamnak egy kis listát, amit mindenképpen meg szeretnék említeni nektek. Első pontban mindenképpen az indulás előtti dolgokat szeretném összefoglalni nektek, amikre jó, hogyha odafigyeltek, mielőtt indultok a könyvhétre. Ezek közt van az, hogy mindenképpen, hogyha szeretnétek dedikáltatni valamelyik íróval, ne felejtsétek otthon a könyveket, mert hát anélkül elég nehéz lesz dedikáltatni, illetve hogyha helyszínen szeretnétek megvenni, akkor érdemes egyébként minél előbb megérkezni a Vörösmarty térre vagy a Dunakorzóra, hogy beszerezzétek. Ha szombaton jöttök, amikor általában a legtöbb dedikálós időpont van, akkor nagyon sokan szoktak lenni, úgyhogy ha tehetitek, érdemes minél hamarabb érkezni. Nagyjából a 20%-os kedvezmény, ami az alap ezen a rendezvényen. Ezen felül több nagyon olcsó könyv is van, amik általában a kifutó példányok, illetve meg lehet nézni és meg lehet tapogatni azokat az érdekorált könyveket, amiket ilyenkor kihoznak, illetve képregényekből a gyűjti verziókat. Ezekből általában korlátozott példányszámok állnak rendelkezésre, úgyhogy érdemes minél hamarabb ezeket megnézni és utána járni ezeknek. Még egy dolgot elfelejtettem mondani, hogy a Vörösmarty téren szoktak lenni idegen nyelvű kiadók is és kiadványok is, amik közt lehet szemezgetni. Tehát érdemes felkészülni arra, hogy lehet, hogy több könyvvel érkeztek haza, mint amennyivel indultatok. Érdemes vinni vászontáskát, vagy ha nagyon extrémek vagytok, akkor gurulós bőröndöt. Általában a könyvheti időjárás az nagyon változékony szokott lenni, és ezért érdemes még indulás előtt felkészülni arra, hogy mindenképpen van esély arra, hogy el fogtok ázni. Ez már szinte hagyomány a könyvhéten, hogy van egy olyan nap, amikor minden elázik, ezért érdemes egyébként vagy gumicsizmával, esernyővel és váltás felsővel vagy váltásruhával érkezni. Kényelmes cipőt ajánlok mindenképpen, mert sokat fogtok sétálni. Nem olyan nagy egyébként a könyvhétnek a területe, viszont mivel két helyszínen van, ezért sokat fogtok sétálni, illetve, hogyha dedikáltatni is szeretnétek, akkor sokat fogtok sorban állni. Alternatívaként egyébként, hogyha esőre készültök, akkor érdemes egyébként szandált venni, mert abban legalább nem áll meg a víz, és csak így kicsit megmossátok a talpatokat. Ami még nagyon fontos, hogy vigyetek magatokkal naptejet, mert nagyon könnyen le tudtok égni a napon, és sorban állás közben is. Ami még fontos egyébként, hogy készüljetek készpénzzel. Tavaly már a legtöbb standon lehetett kártyával fizetni, viszont, ha jól emlékszem, nem mindenhol, illetve azt is vegyétek figyelembe, hogy simán lehet, hogy nagyon sokan lesznek, és akkor, hogyha esetleg egy standon több pénztár van, akkor nem biztos, hogy minden pénztárnál elfogadják a kártyát, illetve néha egyszerűbb egyébként a blokk ellenében, illetve az a kis, nem tudom, hogy hívják azt, amit megírnak, gazdasági suli. Szóval, hogy készpénzzel fizetni néha gyorsabb. Indulás után második pontban összeszedném, hogy mire érdemes odafigyelni a könyvhétnél. Hogyha már megvan minden és bepakoltatok, felkészültetek minden lehetséges időjárási viszonyra, nem felejtettétek otthon a könyveket, amit dedikáltatni szeretnétek, és még egyébként útravalót is pakoltatok, már a sorban állás ugye egyébként nem árt, akkor az utazáshoz még szeretnék egy pár jó tanácsot adni nektek. Elsősorban azt említeném meg, hogyha van országbérletetek, akkor az országbérlettel Budapest egész területén használhatjátok a BKV-t. Ami nagyon hasznos funkció egyébként, és hogy hogyan juthatok ki a könyvhét helyszínére. Ami egyébként nem egy másodlagos kérdés. Van egy pár javaslatom, amit akár megfogadtak, akár nem. A 3 nagy vasútállomást tudom
elsősorban említeni, mert a Vörösmarty tér szerencsére egyébként az egyes metrónak az egyik megállója. Tehát, hogyha bármelyik nagy vasútállomásról indultok, akkor például a metró az egy nagyon jó megoldás. A Déliből 2-es metróval a Deák térre, és onnan már egyébként át lehet sétálni a Vörösmarty térre, mert nincs messze, viszont ha szeretnétek kipróbálni egyébként az 1-es metrót, vagy a Kisföld alattit, akkor azzal el tudtok menni a Vörösmarty térre. És egyébként ugyanez érvényes az összes többi nagy vasútállomásra. A nyugatitól a 3-as metróval, a Deák tér, és onnan séta vagy az 1-es metró, illetve a keletitől a 2-es metróval tudtok ugyanúgy a Deák térre érkezni. Hogyha valamelyik nagyobb pályaudvarra érkeztek, akkor például a Népligetet tudom fejből, hogy onnan is a 3-as metróval a Deák tér. A Újpesten van még onnan is a 3-as metró, illetve egyébként még Puskás Ferencnél van még buszállomás, onnan is a 2-es metró. Na dehogy, ha már így a helyszínről mesélek, említettem már korábban, hogy a könyvhét 2 helyszínen lesz, viszont ez a 2 helyszín, ez fizikailag nagyon közel van egymáshoz, szinte érintik egymást. A 2 helyszín egyébként 2 külön tematikával rendelkezik, ugyanis a Vörösmarty téren a felnőtt irodalom foglal helyet, a Dunakorzón pedig az ifjúsági irodalom, illetve elszórtan egyébként még itt-ott találhatóak különféle egyéb standok. Ha jól emlékszem, tavaly leginkább a Dunakorzón voltak ilyen egyéb standok. Most úgy mondom egyéb, tehát hogy olyan standok, ahol például illatgyertyát lehetett venni, mindenféle olyan kiegészítőt, amit így az olvasás mellé így szívesen vesz az ember. Azt pedig ne felejtsem el, hogy vannak olyan kiadók, ahol egyébként lehet venni könyves táskákat, vászontáskákat, és akár még az is előfordulhat, hogy vásárláshoz kötötten akár ajándékként is megkaphatóak ezek. Voltak nagyon szép grafikájú könyvjelzők, vagy csak simán ilyen kis grafikák, amiket lehetett venni, illatgyertyák, különféle könyves tematikával rendelkező kis bigyó és egyéb vásárfia, amit lehet venni. Ezen kívül egyébként különféle programok is lesznek a könyvhéten, a könyvhét által hivatalosan szervezett programok, mégpedig az első program az a megnyitó lesz, és a Szép Magyar Könyv díjátadója. Ez június 13-án délután 4 órakor lesz. Előtte nem érdemes nagyon érkezni a könyvhétre. Elképzelhető egyébként, hogy már kipakolnak kiadók, de ezután biztos lesz minden. Illetve június 13-án Dés László, Dés András és Grecsó Krisztián este is lesz, este 8-kor. Ezeken kívül egyébként a Vörösmarty téren lesznek különböző pódiumbeszélgetések, ugyanis általában ott a tér sarkánál, ahol van a Szökőkút, Szökőkútnál szombaton 5 órakor létéves legyél már ott. Ott szokták felállítani nagy színpadot, és ott különféle beszélgetéseket szoktak levezényelni. Érdemes megnézni egyébként a programokat, mert lehet, hogy találtok olyat, amit titeket is érdekelhet. Programokra felfűzve tovább folytatnám, ugyanis az ünnepikönyvhét.hu oldalon megtalálható az összes dedikálás, ezért, hogyha szeretnétek egyébként dedikáltatni a kedvenc szerzőtökkel, akkor érdemes tanulmányozni ezt a programot, ami egyébként most nekem külön a szívem csücske, hogy rá lehet szűrni a kiadóra és íróra is, úgyhogy ez így, és egyébként sorban lehet rendezni, úgyhogy ezzel én így maximálisan elégedett vagyok. You're my friend now. We're having soft tacos later. És amit ezzel kapcsolatban tudok ajánlani nektek, hogy fenn van már a térkép is, ahol megtalálható a különböző kiadók, hogy érdemes egyébként egy programot írni saját magatoknak, hogyha több írótól szeretnétek dedikálást begyűjteni. Ugyanis, amikor kint van az ember, elég gyorsan és könnyen el tud sodródni az árral, és csak úgy nézelődik,
megtörtént eset egyébként velem is, hogy az utolsó pillanatban kaptam észbe, és álltam be a dedikálós sornak a legvégébe, és ennek köszönhetően nagyon sokat kellett várnom. A dedikálással kapcsolatban egyébként még amit tudok ajánlani, hogy egy kis post-it nótra vagy kis cetlire írjátok fel a neveteket. Ez kicsit megkönnyíti egyébként azt, hogy az író helyesen írja le, hogyha esetleg valamilyen különleges nevet szeretnétek, vagy valaki más nevét szeretnétek beírni, vagy beíratni. Illetve, amit még fontosnak tartok megemlíteni, így a helyszínnel kapcsolatban, hogy a Vörösmarty téren és a Dunakorzónál több étkezési lehetőség van. A Deák tér az, ami a legegyszerűbb és legkézenfekvőbb. Ott található KFC, illetve a Vörösmarty térnél, ha kicsit bejebb mentek, akkor ott található McDonald's, Burger King, illetve van Simon's Burger, szerintem az még mindig ott van, illetve az egyik kedvenc hamburgerezőm, a Bamba Marha. Hogyha valamilyen különleges hamburgerre vágytok, akkor őket mindenképpen ajánlom. Egy másik kedvenc helyemet elfelejtettem mondani, ez pedig a Szervita téren található Oriental Soup, ahol nagyon finom ázsiai leveseket és egy tál ételeket lehet venni. Illetve Pesten mindig történik valami, ezért egyébként tudom ajánlani még az olasz ételfesztivált, ami június 13 és 15-e között lesz Budapesten, a Kazinczy utca 21-ben. Illetve a mosdó lehetősége a könyvhéten, ha jól emlékszem, tavaly sem volt úgy megoldva, hogy egy központi, tehát hogy ilyen tojtóbudikat felállítottak volna. Úgyhogy érdemes mindenképpen figyelembe venni azt, hogy hogyha bármi ilyen igény van, akkor azt a közeli éttermekben lehet megoldani. Ha jól emlékszem, nem szoktak változtatni mosdókódot, de ezt így nem én mondtam nektek. Úgyhogy ha egyik nap mentek, akkor valószínűleg egész nap ugyanaz lesz a mosókód. Ha több nap mentek, akkor is érdemes egyébként kipróbálni. De ezt én csak így titokban. Úgyhogy nagyjából ez az a kis csomag, amit szeretnék nektek így átadni a könyvhét előtt. Nem akartam nagyon hosszúra nyújtani, leginkább a lényeget szerettem volna átadni nektek. Úgyhogy én kint leszek egyébként mind a 4 nap könyvhéten. Hogyha ott vagytok, köszönjetek. Biztos vagyok benne, hogy nagyon sok booktuber kint lesz. Biztos, hogy találkozni fogtok kedvenc tartalomgyártótokkal is a helyszínen. Írjátok meg kommentben, hogy ti kimentek-e a könyvhétre, és ha igen, akkor fogtok-e venni valamit, és dedikáltatni fogtok-e valamit. Remélem nem hagytam ki semmit. Ha mégis, akkor írjátok meg nyugodtan kommentbe a kérdést, és mindenre fogok válaszolni. Minden esetre további szép napot kívánok mindenkinek, és akkor a könyvhéten találkozunk. Sziasztok!